In every selfless act, by what you receive, blessings will return to you just in time. Prága óvárosát az utóbbi időkben elárasztották a marihuána, más neven kannabisz boltok, ahol nem csak magát a füvet, de a kannabisz fogyasztásával kapcsolatos termékeket is lehet kapni. Ilyen például a kannabiszos nyalóka, kannabiszos csokoládé, kannabiszos sütemény, gumicukor, sőt az otthoni termesztéshez szükséges felszerelést is lehet vásárolni. Okkal merülhet fel a kérdés, hogy most Csehországban a fű legális? A rövid válasz igen. De azért ez nem ilyen egyszerű. Maradj velem a videó végéig, hogy ne kerülj kellemetlen helyzetbe. És még most iratkozz fel a Hello Prága csatornára, ha nem akarsz lemaradni érdekes információkról, látnivalókról innen Csehországból, Prágából. Sziasztok! Ez itt a Hello Prága, Csehországba utazó YouTube csatornája. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk első kézből, innen Csehországból, Prágából, magyar nyelven. Tehát a mai videónkban az a nagy kérdés, lehet-e fogyasztani kannabiszt Csehországban legálisan, vagy nem lehet. A rövid válasz, amit mondtam, igen, lehet. De azért ez nem ilyen egyszerű. Csehországban több mint 800 000 rendszeres kannabiszfogyasztó van. Ezért van az, hogy ha elmész egy söröző előtt, ahol az emberek dohányoznak, vagy elmész egy foci meccsre, vagy elmész egy fesztiválra, egy koncertre, akkor könnyen megcsaphatja az orrodat a kannabisz jellegzetes illata. $10 g füvet Csehországban mindenki tarthat magánál legálisan, illetve 5 tő kannabiszt termeszthet otthon. Nem lesz semmi probléma. De ez most ilyen egyszerű, bemegyek, kijövök, milyen jól kijövök. Bemegyek, semmi jól kijövök, ha bemegyek. Azért nem. Először is egy gyors talpaló, hogy könnyebben megértsétek. Van a kannabisznek van THC, meg CBD tartalma. A THC a pszichoaktív hatást okozza. Igazából ettől tépsz be. A CBD egy teljesen ártalmatlan anyag, sőt jótékony, gyógyító hatása is van. Használják álmatlanság, gyulladáscsökkentés és fájdalomcsillapításra. A THC és a CBD minden embernél másképp váltja ki a hatását. Minden embernél másképp hat. És az, hogy a kannabisz legális-e, az csak attól függ, hogy mennyi a THC tartalma. Magyarországon a megengedett THC tartalma a kannabisznak 0,2%. Csehországban 1%. Tehát Csehországban a kannabisz 5-ször annyi THC-t tartalmazhat, mint Magyarországon. Viszont ez az 1%-os THC tartalom még mindig nagyon messze van attól a THC mennyiségtől, ami pszichoaktív hatást okoz. A kannabisznak legalább 15-16% THC-t kell, hogy tartalmazzon, hogy hatása legyen. Tehát ha bemész ezekbe a belvárosi kannabiszboltokba, 15-ször annyi anyagot kell venni, hogy valamit érezzél. Ezeket a boltokat kerülni kell. De akkor miért van ennyi kannabiszbolt a városban? Azért, mert sok a turista. Nem tudja azt, amit te már tudsz, hogyha figyeltél. Ezek az emberek rendesen át vannak verve. Bemennek a boltokba, és nagyon sok pénzt otthagynak. A magas THC tartalmú termékek árusítása még ezekben a boltokban sem engedélyezett. De ekkor szokták tőlem megkérdezni, hogy akkor hol lehet olyan füvet kapni, aminek van hatása? Ennek két módja van, az egyik a legális mód, a másik az illegális mód. Csehországban a kannabisz gyógyászati célra való felhasználása engedélyezett. Receptre lehet kapni olyan kannabiszt, aminek 8-9 vagy esetleg 21% THC tartalma van. Sőt, az ár 90%-át az egészségbiztosító állja. De viszont azok az emberek, akiknek az orvos felírja a kannabisz fogyasztást, súlyos okuk van rá. És ők biztos nem ezekbe a boltokba mennek a recepttel a kezükbe, hanem a kijelölt gyógyszertárakba. És az, hogy hogyan lehet illegálisan füvet venni Csehországban most, azt nem fogom elárulni nektek, mert illegális.
Viszont tudni kell, hogy már 2024-ben Csehországban is el fogják törölni ezt az 1%-os határt, és mindenki vehetni olyan kanabiszt, aminek 8-9 vagy esetleg 21% THC tartalma van. Hogy pontosan mikor, azt még nem lehet tudni, de valószínű, hogy még ebben az évben. Hogy ennek milyen hatása lesz, az megint egy más kérdés, megint egy másik videó. De majd szólok nektek időbe. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, illetve még egyszer kérlek, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Amennyiben magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Csehországban, Prágában, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!